szerintünk más politika kell és más kormány kell. Haza kell hozni az európai pénzeket, erre önök nem voltak képesek. Ehhez új kormány kell, szociáldemokrata kormány kell, Dobrev Klára kormánya. Gyurcsány Ferenc reagálása a miniszterelnök szavaira felperzselte a kedélyeket, és Orbán Viktor sem hagyta szó nélkül a végén. Hosszú-hosszú évek óta először mondhatom azt, hogy Gyurcsány Ferenc főszólalásában imponált az, hogy valaki így bízik a feleségében, és kiáll mellette. Sok sikert kívánok! Na, szóval, hogy végül is ez valahol talán erőlelépés, de nem akarom elviccelni. Ugye azt ígéri a DK, hogy most az októberi hónap folyamán fogják bemutatni majd azt a programtervet, ami mentén szerintük kormányváltást lehetne elérni, és ugye egy szlogán derült ki ebből, a fizessenek a gazdagok, ami ugye Botka László korábbi kampányából már ismerős, de Gyurcsány Ferenc ezt pontosította, és azt mondta, hogy itt alapvetően a milliárdosokról van szó, nem a tisztességes középosztálybeli létről, mert ugye, ahogy inflálódik a forint, már azért a millió körüli bruttó fizetés azért az nem olyan magas, mint mondjuk Botka László idejében volt. Mennyire jó ez az irány, vajon, amerre most a DK elindult? Hát ugye a maga a megfogalmazás az egy politikus megfogalmazása volt. De hogyha mögé nézünk annak, hogy vajon milyen problémák vannak Magyarországon, sok van. Milyen forrásokból lehetne megoldani? Kevés van. Miért van kevés? Azért, mert egy jelentős részét ilyen-olyan-amolyan módon olyasmire költik, amire valójában semmi szükségünk nincs. Mondjuk például a repülőtér megvétele éppen küszöbön van, vagy mondjuk például a Vodafone megvásárlása. Ezek itt súlyos 1000 milliárdok, amiket mindenféle másra is lehetne költeni, és akkor még sorolhatnánk a különböző államilag nagyon támogatott szállodaberuházások, kereskedelmi helybővítések, kamu épületek, kamu raktárak, kamu utak, stb. És ezek a pénzek valakiknek a zsebében landoltak, és ebből súlyos milliárdok keletkeztek. Soha ennyi, ugye milliárdos kormánynak nevezték talán a Medgyesi kormányt, azért mert bankárkormány, igen. Na most soha ennyi milliárdos az országban nem volt, mint amennyi most van, és mindegyikük visszavezethető a közpénzekre. Igen, de ez szlogán szintjén nyilván nagyon vonzó, de mindezt levinni, nem tudom, jogszabályba még semmelyik ellenzéki pártnak nem sikerült, hogy ez behajtható. Tehát ilyen jogszabályt nem is lehet szerintem alkotni. Hát ez bűnöldözési kérdés. Ha ez itt minden tiszta volt, mert olyan törvényi körülményeket teremtettek, akkor ez nagyon rossz példa a jövő politikája számára, mert ezzel nagyon durván fel kell lépni. Ha pedig utána mennek, és ilyen-olyan elemeknél tetten érhető, hogy törvényt sértettek, ott pedig azonnal a törvény szigorában le kell csapni. Azt nem szabad, hogy megint a politika kinevezze maga közül valakit, hogy na ő lesz az, aki majd közpénz felügyelőként utána megy ezeknek a dolgoknak. Gonosz karrierek születtek. De csak még egyszer visz, hogy ha megnézik a 100 leggazdagabbat és az ott lévő milliárdosok felsorolását, akkor a 90%-uk az elmúlt 10 évben lett milliárdos, és ezek mind valamilyen módon hozzáköthetőek a közpénzekhez. Meg a miniszterelnök az is így van. Azt kérem, hogy nagyon röviden mindenki kb. 2 mondatban reagáljon. Én mindösszesen csak annyit szerettem volna hozzátenni, hogy abban a nehéz helyzetben van szerintem az ellenzék, hogy olyat ígérni, hogy elszámoltatás és börtönbe fog kerülni mindenkit, még ha jogi feltételei fenn is állnának egyébként, mert akár lehetnének ilyenek. Azt gondolom, hogy olyan társadalmi feszültséget eredményezne, amit nem tudom, hogy fölvállalhat előre egy ellenzéki párt. Ezért azt tudják mondani, hogy ha mi jövünk, akkor majd mi ilyenek leszünk, és ezért pont, és miután ezt pontosan tudja a Fidesz, hogy ezt fogják mondani, ezért van a dollár baloldali történet, hogy azt tudják sugallni, hogy egyébként pont olyan olyan vagyok, mint ti, mi. Az egy érdekes kísérlet, hogy a milliárdos Gyurcsány házaspár által irányított DK határozott szociáldemokrata karaktert próbál ölteni, és neki megy a milliárdosoknak. De valóban én is úgy látom, hogy ez igazából egy politikai termék, hogy neki mennek ennek a körnek.
ahogy Orbán Viktor letett arról, hogy meggyőzze az ország másik felét a saját igazáról, szerintem Gyurcsány Ferenc is elengedte a jobb oldalt választói tekintetben. Tehát ő is maximalizálni akarja azt a tábort, amit a bal oldalon el tud érni. Szóval hozzá kellene nyúlni a jövedelemelosztáshoz minden ok miatt, nem csupán jogi, hanem egyszerűen adózási okok miatt is. Én meghallgattam ezt, nekem kétségeim vannak, hogy jó gondolat-e Dobrev kormányt emlegetni, és egyébként a Szocdem, azt nem tudtam, de most már tudom, de bár Szocdem, bár nem Szocdem, ugyanis nincs adott párt abban a helyzetben, hogy váltópártként leváltsa a Fideszt. Egyedül semmiképpen sem, tehát ezért ez a mondat, ez nem csoda, hogy inkább csak egy némileg gunyoros választ váltott ki a miniszterelnökből, mert könnyű dolga volt, hiszen hát valljuk be, ettől nem hát ingott meg. Most nyilván azt gondolják, hogy majd ettől a programtól nő akkorára, hogy váltópárti szerepbe kerül. Na most nem látták ezt a gesztust. Nyugtával dicsérd a napot, ez volt. Igen, köszönöm szépen a véleményeket, önöknek pedig a figyelmet, jövő héten majd újra jövünk, de maradjanak addig is itt az ATV-n. Szép estét!